Jó napot kívánok! Köszöntelek benneteket, kedves nyolcadikos diákok! Engem Radákovics Huszta Orsolyának hívnak, és a Szabadkai Gyúrószalai Általános Iskola magyar tanára vagyok. A mai témánk a holokauszt téma az irodalomban, ami számotokra már nem kellene, hogy ismeretlen legyen, mert a 7. osztályban már többször foglalkoztatok, vagy több órán keresztül foglalkoztatok ezzel a témával, mégis az első pár percben felelevenítjük az eddig tanultakat, megismerkedünk újra, vagy csak átismételjük a fogalmakat. Maga a holokauszt, görög eredetű szó, egészen elégőt jelent, átvitt értelme az égő áldozat. A második világháborús népirtás egyedi megnevezéseként jött létre, amikor is a nácizmus azon rétetteit próbálták meg így egy gyűjtő szóval megfogalmazni, amikor koncentrációs táborokba vitték el a zsidókat, a romákat, a Jehova tanúit, a kommunistákat, és több millió embert végeztek így ki. Rövid történeti áttekintés, egy kis történelmet is ismétlünk a mai órán. Hitler hatalomra kerülésével kezdődtek meg ezek a borzalmak az akkori német területeken, amikor is meghozott Hitler egy egyedi fajelméletet és egy zsidó ellenes intézkedést, amely kimondja, hogy a zsidók, a cigányok, a színesbőrűek és ezek az etnikumok mind veszélyes fajok a világra nézve. A fő faj, vagyis az eredet faj pedig a német, az angol, a skandináv, ezen belül is a svédek azok, amelyek az árja fajhoz tartoznak. A segédnépek lehetnek ez alapján a franciák, a spanyolok, az olaszok, a portugálok, a románok és a magyarok, és ki kell ezeknek szolgálniuk az uralkodó fajt, főleg fizikai munkával. Nagyon fontosnak tartották ők, hogy ők ne szaporodjanak, nem kell sokat tanulniuk, csak a legalapvetőbb műveltséget kell, hogy elsajátítsák, vagyis hogy olvasni és írni tanuljanak meg, esetleg számolni. A kiirtandók csoportja pedig a zsidók, a szláv népek és a színes emberek voltak. Mi az, ami megkülönböztette ezeket az embereket egymástól, és ugye kimondottan a zsidókat, ahogy látjuk is, és biztos ismeritek ezt a szimbólumot, ezt a jelet. A zsidóknak sárga csillagot kellett hordaniuk, nem használhattak biciklit, nem szállhattak villamosra, nem ülhettek kocsiba, csak is 15 és 17 óra között közlekedhettek, akkor vásárolhattak be. Kimondottan például csak zsidó fodrászhoz járhattak, nem járhattak színházban, nem művelődhettek, nem végezhettek nyilvánosan semmilyen sportot, nem mehettek a keresztények egyházába, tehát mindenhonnan kitiltották őket, csak is egymással beszélgethettek, összetömörítették őket, és ugye ami nagyon fontos kiemelnünk, hogy elvették a vagyonukat, mindent kifosztották, kisemmizték őket, és ezután gettókba tömörítették őket. Az első ilyen irodalmi szöveg, ami szintén ismétlésként szolgál a mai óránkon, Kertész Imre Sorstalanság című regénye, amelyet ugyan nem 7. osztályban, de már ebben az iskola évben tanultatok róla. A végén, a regény végén van egy nagyon érdekes idézet, amelyet most szeretnék felolvasni, amikor is Gyuri hazatér a koncentrációs táborba, Gyuri hazaér a koncentrációs táborból, és újra Budapesten felszáll a villamosra, és érdeklődnek tőle, hogy milyen is a lágerbeli élet. Nem akarnál, fiacskám, beszámolni az élményeidről? Elcsodálkoztam kissé, és azt feleltem, hogy roppant sok érdekességet nemigen tudnék mondani néki.
Akkor mosolygott kicsikét, és azt mondta, nem nekem, a világnak. Amire még jobban csodálkozva tudakoltam tőle, de hát miről? A lágerek pokláról, válaszolta ő, melyre én azt jegyeztem meg, hogy erről meg egyáltalán semmit sem mondhatok, mivel a pokolt nem ismerem, és még csak elképzelni sem tudnám. De ő kijelentette, ez csak aféle hasonlat. Nem pokolnak kell-e? Kérdezte, elképzelnünk a koncentrációs tábort. És azt feleltem, sarkamat közben néhány karikát írva a lábam alá a porba, hogy ezt mindenki a maga módja és kedve szerint képzelheti el, hogy az én részemről azonban minden esetre csak a koncentrációs tábort tudom elképzelni, mivel ezt valamennyire ismerem, a pokolt viszont nem. Tehát túlélőként teljesen más nézőpontból látjuk a koncentrációs tábort. Igazából véve valószínűleg a poklot poklát élhették át azok, akik ezt túlélték, és akik ott voltak. Viszont a kettőt nem lehet összehasonlítani, mivel valójában csak az egyiket élte át a főhősünk. A másik ugyan nem túlélő, viszont feljegyzéseket olvashatunk, naplóbejegyzéseket olvashatunk Anne Franktól, az ő naplójából, aki 1942. június 12-től a 13. születésnapjától kezdve írta a naplóját egészen 1944. augusztus 1-ig, ami alatt betöltötte a 15. életévét, és őt ezután hurcolták el a koncentrációs táborba, amit sajnos már ugyan nem élt túl. Ő nem a lágerbeli és nem a koncentrációs táborbeli napjait írta le, hanem a bujdosásának a mindennapjait, hogy ő azokat hogyan élte át, tehát egy 13 éves lány szemszögéből látjuk az eseményeket. Mi az, ami ezekben a szövegekben közös? Abban hasonlítanak ezek egymásra, hogy a szemtanúk hitelességével olvassuk ezeket a szövegeket, ezeket a szörnyű cselekményeket. Tehát a történeteket úgy írják meg az írók, hogy teljesen bele tudjuk magunkat képzelni ezekbe az élethelyzetekbe, ezekbe a mindennapokba, és olyan nézőpontot választanak az írók, vagy a túlélők, amelyek teljesen kizárják a fikciónak a létjogosultságát. Radnóti Miklós, nagy magyar költőnk, aki szintén nem élte túl a II. Világháború borzalmait. Ő 1909. május 5-én született Budapesten. Már a gyermekkora, vagy már a születése is tragikus volt, mert édesanyját és ikertestvérét elveszítette, és ez az egész életére rányomta a bélyeget. Ezután édesapja újra megnősült, testvére született, tehát ő megint kívülállóként élt a családban. Ezután apja meghalt, és a nagybátyja tanítatta, ő volt a gyámja. Szegeden járt egyetemre, 1935-ben feleségül vette Gyarmati Fannit, akivel nagyon harmonikus és boldog kapcsolatban voltak. Származása Radnóti Miklósnak is zsidó volt, és emiatt a II. Világháború idején többször behívják munkaszolgálatra. Nem is olyan nagyon messzire tőlünk, Szerbiába, Bor melletti táborba viszik el, és ennek a tábornak a borzalmairól és ennek a történeteiről ír ő a leveleiben, amelyet a feleségéhez, Gyarmati Fannihoz írt. 1944. november 9-én Abda határában társaival együtt agyonlőtték őt, és csak 2 év múlva került elő ez a bóri notesz, amelybe ő ezeket a leveleket írta meg a feleségének. Ebből a noteszből fogunk elolvasni egy részletet, méghozzá a 7. eklógát, ami ezek között is az első volt. Tehát ezt itt látjátok a bemutatóban. A 7. eklóga. Látod-e, esteledik, s a szöges dróttal beszegett, vatt tölgykerítés, barak oly lebegő felszívja az este. Rabságunk keretét elereszti a lassú tekintet,
és csak az ész azt tudja a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt, az is így szabadul csak, megtöretett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, és a fogolytábor hazaindul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon horkolva repülnek a foglyok, Szerbia vak tetejéről búvó otthoni tájra. Búvó otthoni táj, ó, megvan-e még az otthon? Bomba sem érte talán, s van, mint amikor bevonultunk. S aki jobbra nyöszörg, aki balra hever, hazatére. Mondd, van-e ott haza még, ahol értik-e hexamétert is? Ékezetek nélkül, csak sort sor alá tapogatva úgy írom itt a homályban a verset, mint ahogy élek, vaksin, hernyóként araszolgatván a papíron. Zseplámpát, könyvet, mindent elvettek a láger őrei, s posta se jön, köt száll le csupán a barakkunkra. Rémhírek és férgek közt él itt francia, lengyel, hangos olasz, szkadár szerb, mél a zsidó a hegyekben. Szétdarabolt, lázas test, s mégis egy életet él itt. Jó hírt vár, szép asszonyi szót, szabad emberi sorsot, s várja a véget a sűrű homályba bukó, a csodákat. Fekszem a deszkán, férgek közt fogolyállat, a bolhák ostroma megújul, de a légysereg elnyugodott már. Este van, egy nappal rövidebb, lásd újra a fogság, és egy nappal az élet is. Alszik a tábor. A tájra rásüt a hold, s fényében a drótok újra feszülnek, s látni az ablakon át, hogy a fegyveres őrszemek árnya lépdel a falra vetődve az éjszaka hangjai közben. Alszik a tábor, látod-e, drága, suhognak az álmok, horkan a felriadó, megfordul a szűk helyen, és már újra elalszik, s fénylik az arca. Csak én ülök ébren, félig szit cigarettát érzek a számban, a csókod íze helyett, és nem jön az álom. Az enyhet adó, mert nem tudok én meghalni se, élni se nélküled immár. 1944. júliusában írta meg Radnóti Miklós ezt a verset. Mit is jelent az, hogy eklóga? Igazából az eklóga Vergiliusra, az ókori római költőre utal, válogatott költeményt jelent, mert hogy Vergilius is nagyon zaklatott körülmények között írta meg ezeket a pásztor idilleket. A Bóri lágerben írt első költeménye, ugye meghitt és bizalmas beszélgetést folytat a feleségével, és mégis bizarr az a történet, ami itt megelevenedik a papírunkon. Ellentét van az alvó fogolytársak és az ébren virrasztó költő közt is, és kötelességének érzi azt, hogy mindannyiunknak képet fessen erről a helyzetről. Tóth Péter Lóránt, versvándor, Radnóti Miklós születésének 110. és halálának 75. évfordulója alkalmából egy 13 részes dokumentumfilm sorozatot készített. 25 nap alatt 3 országon keresztül 850 kilométert tett meg, egészen Bortól, egészen Abdáig, tehát a szerbiai Bortól a magyarországi Abdáig ment, és ugyanezt az erőltetett menetet, ugye van Radnóti Miklósnak egy ilyen verse is, tehát ezt az erőltetett menetet, amit Radnóti és a fogoly társai ugyanúgy végigcsináltak a második világháború alatt, az ő tiszteletére verszarándoklatot szervezett, és ezt végignézhetitek akár ti is, hogyha rákerestek az interneten erre a 13 részes, nagyon érdekes dokumentumfilm sorozatra is, sok újdonságot és érdekességet találhattok erről. Az olvasókönyvetek 148. oldalára lapozva egy igen hosszú részletet találtok Thomas Keneally Schindler listája című művéből. Ki is volt ez a Schindler, aki szintén köthető a második világháborúhoz. Úgy is mondhatnánk, hogy ő a megmentő képében tűnt fel a második világháborúban. Oskar
Schindlerről van szó, aki üzletember volt és gyártulajdonos, aki mintegy 1200 zsidót mentett meg a biztos haláltól, mert hogy lőszer és edény gyáraiban zsidó munkásokat alkalmazott Lengyelországban és Csehországban, így mentve meg őket attól, hogy elhurcolják őket a koncentrációs táborokba, tehát alkalmazta őket azért, és listát vezetett róluk, hogy kik azok, akik az ő munkaszolgálatában állnak, és így őt úgy is mondhatjuk, hogy egy nagyon nagy hős volt a második világháborúban. Nagyon sok filmadaptáció született akár a második világháborúról, akár magáról a koncentrációs tábor eseményeiről, csak párat említenék, ilyen például a Zongorista, a Saul fia, vagy pedig az Élet szép. Tehát ezeket mindenféleképpen, hogyha van időtök, akkor akár közösen az osztálytársaitokkal megnézhetnétek, mert ez is egy örök élmény marad, és azt hiszem, hogy ezek közül vannak olyanok, amit talán az életben csak egyszer tud valaki megnézni, és aztán többet nem, de akkor is sokkal jobban meg tudjuk érteni és belelátni ebbe a világba. Egy újabb érdekesség Art Spiegelman, Maus, egy túlélő története, amelyet 1986-ban adtak ki, méghozzá képregényként, tehát képregény is született ebből az eseménysorból. Egy amerikai képregény rajzolóról van szó, aki az édesapja történetét írja meg, és a koncentrációs tábor borzalmait és szenvedéseit dolgozza fel. Két időségben játszódik itt a történet, maga a képregény rajzoló fiú édesapját faggatja, hogy hogyan látta. Tehát ugrálunk a történetben, és így mutatja be a kisegéren keresztül azt, hogy milyen is voltak ezek a lágerbeli időszakok. És egy újabb bizarr dolog, ami már nem feltétlenül az irodalomhoz köthető, viszont nektek házi feladatként adnám fel, és így azonnal kapcsolódik az irodalomhoz is, hogy jegyzeteljétek és próbáljátok meg megfogalmazni, hogy milyen ellenérveket és érveket és ellenérveket tudnátok felhozni azzal kapcsolatban, hogy Libera Zbigniew elkészített egy Lego koncentrációs tábort, hogy szükség van arra, hogy akár legózzunk és a kezünk között épüljön fel akár egy ilyen kis makett is. Van erre szükség, át tudjuk-e így élni, bele tudunk-e látni az akkori világba. És én ezzel megköszönném a figyelmeteket. Remélem, tudtam egy kis ízelítőt adni abból, hogy mivel tudnátok foglalkozni még ezzel a témával az eddigi ismereteitek mellé. Köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!